Egy újabb nap, újra úton, Franciaországban vagyunk még mindig. Reggel 6 óra körül megkezdtük a napot, és haladunk tovább a lerakó fele. Még az autópályán vagyunk, nem sokára leszállunk. Alencon előtt, utána meg Laval, Rennes, Nantes. Már csak ennyi kilométerünk van, de lehet, hogy ma még ennyit sem fogunk menni, ha nem szednek le csak holnap, mert akkor ki fogunk állni szerintem egy parkolóba, egy normális parkolóba még azelőtt, és majd péntek reggel folytatjuk onnan. Kezd felkelni a nap is, elég szép a látvány. Éjszaka jó hűvös volt, úgyhogy lehetett pihenni. 13 fok volt a reggel 6 óra körül. Nem is kellett volna, hogy ilyen korán induljunk, csak van egy pár korlátozás, megvan ugye a reggeli órákban, hogy tilalom van bizonyos városoknál. Csak azért indultunk el reggel 6-kor, hogy ott tudjunk áthaladni, még a korlátozás előtt. Milyen jól néz ki az égbolt. Eddig egészen jól haladtunk, már Nantesnál járunk, és ott elől látható az a híd, azon fogok átkelni. A Loire folyó fölött, ami Franciaország leghosszabb folyója, 1006 km. Elég komoly híd, és elég magas. És ott balra Nantes látható, már amennyire látszik. Itt pedig a folyóvölgy, és arra ismét a város. Most kb. Felértem a hídnak a tetejére. Még egy kitekintés a város irányába. Innen már csak 43 km a lerakó, a Loire folyó torkolatánál, ahogy ömlik az Atlanti-óceánba, ott kell majd lerakjunk azon a környéken. Nem sokára következik egy parkoló, megállunk, tartunk még egy fél órás szünetet. Tartunk itt egy fél órás szünetet, és akkor utána már egy jó fél óra, és ott vagyunk a lerakó környékén. Azt ígérték, hogy ma egyikünket talán le fogják szedni, de még az is lehet, hogy mindkettőnket. Úgyhogy oda megyünk, megállunk ott egy iparzónába, elsétálunk a céghez, és akkor úgy bejelentkezünk a lerakásra. Egyik kollégánk ott van, úgyhogy tőle kaptuk az infót.
lehet, hogy ma sikerül mind a kettőnknek lerakodni. Az jó is lenne. Itt álltunk meg egy fél órás szünetre. Van itt egy hatalmas cseresznyefa, csak kár, hogy már rég leérett a cseresznye. Egy hónappal ezelőtt talán még lett volna rajta. De hát most már augusztus eleje van. Történt közben egy kis bonyodalom, meghosszabbodott az útvonal. Itt ennél a Vue nevű helységnél lezárás volt, teljes kamionos tiltás, meg minden, talán valami aszfaltozás miatt. Itt mellette ajánlott egy útvonalat, illetve a térképen rajta van, a valóságban nincs. Úgyhogy egyet ott kerültünk, ilyen alsóbrendű, ilyen majdnem mezei útakon, valahogy visszakeveredtünk a főútra, és aztán most egy ilyen nagyobb kerülővel megyünk, úgyhogy 47 kilométerre vagyunk, de azelőtt csak kb. Olyan 25-re voltunk, de ez ilyen. Most már elméletileg sinen vagyunk, várnak is a lerakással, remélhetőleg most már nem lesz egyéb bonyodalom. A fákat azt egy kicsit legyalultuk, az ágakat, és a makkot meg ilyeneket leszettük róla, vagyis a portakabin. Na de egyéb szerencsére nem történt. Már csak pár kilométer a lerakóig, nagyon nyugis a környék, forgalom alig, leginkább már csak ilyen farmok vannak, kisebb faluk, egy-két házikóval. Na és meg is érkeztünk lassan, nem sokára bemegyünk egy iparzónába, és akkor várjuk, hogy hívjanak telefonon, hogy mehetünk be lerakni. Na, megyek bejelentkezni a lerakásra. Az előbb előre sétáltunk gyalog az iparzónából, hogy szóljunk, hogy itt vagyunk, de akkor még éppen szünet volt, úgyhogy most megyek vissza újra kamionnal. Pár perccel később a lerakó helyszínén ide beállítottak először azért, hogy a ponyvákat leszedjék róla, és akkor innen majd kell betolatni a daruhoz. És így néznek ki a portakabinok ponyva nélkül. Ezeket egymás után építik össze, és lesz belőle egy ilyen nagy tér. Sőt, kétszintes lesz, ahogy néztem a többit.
Na, közben megérkezett a kollégám is. Ő is bejöhet lerakni. Kicsit szűk ott a kapu között, de el lehet férni. Integes a nézőidnek! Oda álljál be, jövök! Lapá! Na, megyek, segítek neki is leszedni a cuccokat. Aztán közben itt már az enyémet elkezdték leszedni. És oda majd rakják a helyére, úgyhogy ennyi a lerakás, semmi különös. Na, végeztünk a lerakodással, és elindultunk vissza Belgiumba. Egyelőre ez a terv, 800 km üresen. Na, de ez még útközben változhat. Amíg megyünk kb. 3 órát, maximum 4-et, aztán pihenünk, volna folytköv. Újra átmegyek a Loire folyón, vagy Loire. Hát ez se valami mély, ahogy elnézem. Megálltunk egy gyors tankolásra, de csak 100 litert. Meg is van, megyünk tovább. Le Mans, megtoljuk az utolsó kilométereket. 12 kilométer van még a parkolóig. 8 óra 50 perc vezetésben vagyunk. És szeretnénk, hogyha 9-es vezetésbe sikerülne megállni. ...300 méter a kiszemelt parkolóig. És mind a hárman megyünk be a parkolóba. Lássuk, hogy találunk-e helyet. Van itt hely még bőven, úgyhogy lehet válogatni. Akarsz hűtős mellé állni, vagy nem. És ezennel véget ért a móka mára. Azt mondjuk neki, hogy pihenő. Mondom, pihenő. Taográfnak is azt mondjuk, hogy pihenő. Célország Le Français. És reggelig, hajnalig, valameddig pihenő. Hivatalosan megkezdtük a pihenőt. Ott van a bélyeg.